Köszöntöm nézőinket! Önök Völtségi magazinunkat látják, Vince Réka vagyok. Mutatom, mivel készültünk. Fejleszt a város. Nagymányokon fontos beruházásokat terveznek. Magyar Falu Program. Pályázaton nyert az Aparhanti önkormányzat. Tervek. Idén is több beruházás várható Cikón. Tekbalverseny. 16 amatőr és 4 világbajnok mérkőzött meg egymással a Bonyhádi sportcsarnokban. Jelentős fejlesztéseket tervez Nagymányok, itt többek között sor kerül az utak és járdaburkolatok megújítására is. A fejlesztések során egy rég várt beruházás is megvalósul a tavaszi időszakban. Jelentős fejlesztéseket tervez Nagymányok város önkormányzata az elkövetkező időszakban, melynek jelentős része pályázati forrásból fog megvalósulni. Prioritást fognak élvezni az út, illetve járda fejlesztések. Az ingatlanjaink elég jó állapotban vannak, még egy-kettő ingatlan vár felújításra. Saját forrásból buszmegállót fogunk építeni. Pont a múlt héten voltam a közútnál a megyei igazgató úrral tárgyalni, hogy a Máza irányba nincs kiépített buszmegállónk, és az újtelepi lakosságnak nagy vágya lenne, hogy ott egy buszmegálló legyen. Mindez balesetvédelmi szempontból is elsődleges prioritást élvez, melyhez autó, buszmegállóhely és peron is kiépítésre kerül. A buszmegálló kialakítása a város saját beruházása lesz, melyet az önkormányzat önerőből finanszíroz. Ezen kívül szeretnénk elindítani az 5 éve nem termelő kőbányánkat. Ez még egy nagyon nagy feladat. Most ez ügyben folynak tárgyalások. Bízom benne, hogy az idei év során termelőre fog fordulni a kőbánya, és ebből is bevételhez fog jutni az önkormányzat. Ezáltal majd további fejlesztéseket tudunk akár önerőből végrehajtani. A településvezető többek között tervezi a régi brikettgyár rekultivációját is, illetve több közösségteremtő program megvalósítását. Rendezvényeket szeretnék minél többet tartani Nagymányokon, szeretném a közösségi életet fellendíteni, felpesdíteni. Most a következő rendezvényünk az farsangibál lesz, az óvodás, illetve az iskolás farsangibál. Ugye itt az elmúlt évben akkor költségcsökkentés miatt nem volt megtartva, az előtti években meg a Covid-járvány miatt, jól tudom, azt hiszem 3 évben maradt ki a farsang, és nem szeretném, hogy a gyermekeknek ez az örömük elmaradjon és ne legyen, illetve az iskola javára lesz február 10-én egy jótékonysági retrodiszkó is tartva, ez a közeli programok, de 15 éves testvérkapcsolatunk lesz idén Reichelsheimmal, velük is lesz majd egy közös rendezvényünk, ami Nagymányokon lesz megtartva. Mint mondja, ezek a közösségi akciók, tevékenységek, események megvalósítása elsősorban a helyi lakosok identitását erősítő közösségfejlesztési folyamat, ami még inkább segíti megerősíteni és összekovácsolni a város lakóit. Az idei évben is számos fejlesztésekre számíthatnak az aparhanti lakosok. Többek között a településen a közvilágítás korszerűsítése fog megvalósulni. A Magyar Falu Program idén is folytatódik, a pályázati kiírásoktól függően számítani lehet majd az utak felújítására. Dávid Tímea, a Parhant polgármester elmondta, a 2023-as évhez hasonlóan idén is több fejlesztést tervez a falu önkormányzata. Még zajlik a 2024-es évi költségvetésünknek az előkészítése, úgyhogy biztosat még nem tudok erről mondani, viszont ami már elindult folyamatban, az az óvodánknak a napelemmel való felszerelése, amit az aparhanti német önkormányzattal közösen fog megvalósítani az önkormányzatunk, illetve már a tavalyi évben elkezdtünk tárgyalni az MVP
MVM Kft-vel, és a településen korszerűsíteni fog ledesre a közvilágításunk. Tavaly év ugye az önkormányzat életében is nehéz volt, mert nekünk is meg kellett küzdenünk a rezsinek az emelkedésével, úgyhogy igyekeztünk a tavaly évben előre gondolkodni, úgyhogy több közintézményünket is bővítettük hűtő-fűtő krémákkal, így az óvodánkban is a két csoportban került elhelyezésre, az orvosi rendelőben bővítettük, illetve a körzeti megbízott irodába is helyeztünk fel, úgyhogy bízunk benne, hogy így a rezsi tekintetében tudunk megtakarításokat elérni. Hozzátette, a környékbeli településekhez képest nem volt szükség korlátozásokra. Több településen is lehetett hallani, hogy akár a közvilágítást, hogy korlátozták. Nekünk, hál' Istennek, túlvészeltük ezt az évet a tekintetben is, úgyhogy azon kívül, hogy az önkormányzatnál home office-t vezettünk be péntekenként, illetve a művelődési házat zártuk, mást nem kellett korlátoznunk. Az Aparhanti Tűzoltó Egyesület nyert a Magyar Falu Program pályázatán. A támogatási összegből a tűzoltó szertár felújítása valósul meg. Szerencsések vagyunk, hiszen így egy önkormányzati ingatlan fog megújulni ennek a pályázatnak köszönhetően. A tűzoltó szertár, amelyet az önkormányzat ingyenes használatba adott az egyesületnek, jelenleg azzal segítjük az egyesületet, hogy műszaki ellenőrt, illetve kivitelezőt keresünk, úgyhogy bízunk benne, hogy hamarosan megkezdődik a felújítás. Az idei évben is több rendezvénnyel készül a település vezetősége. Az idei évben is szeretnénk nyilván Palacsinta Fesztivált tartani, hiszen az a tavaly évben nagy sikernek örvendett, illetve szeretnénk új programelemeket, úgyhogy már megkezdtük egy farsangi mulatságnak a tervezését, illetve a nőnapon is szeretnénk majd kedveskedni a falu lakosságának egy új programmal. Tavaly évben jelentős beruházásokkal gazdagodott Szikó. 2024-ben is több tervel készülnek a völgységi településen. 2023-ban két nagy, közel 300 millió forintos projekt valósult meg Szikón. Az egyik ilyen a települést Mőcsénnyel összekötő út volt. Ezzel több évtizedes problémák oldódtak meg, hiszen ez a szakasz egyes helyeken már teljesen járhatatlan volt. A beruházás során több mint 2 kilométer hosszba került teljes szélességben újra aszfaltozva az út. Ezzel biztonságosan tudnak közlekedni a településen élők, biztonságosan elérik a környező településeket, városokat, illetve az iskolabusz is biztonságosan tudja szállítani az óvodás és iskolás gyerekeket. A másik projekt a vízrendezés volt, ennek során mederkotrást és mederrendezést végeztek, továbbá iszapfogó gátakat építettek be. Belterületen záportározót alakítottak ki, ami a hirtelen lezúduló, nagy mennyiségű csapadékvizet tudja befogadni. Az önkormányzat idén többek között tervezi a járdák és a játszóterek felújítását is. A tavalyi évben Magyar Falu Program keretein belül sikeresen pályáztunk járda felújításra, közel 10 millió forint értékben. Ebből a Petőfi Sándor utca egy bizonyos járdaszakasza lesz felújítva. Magyar Falu Program keretein belül pályázatot nyújtunk be az idén januárba az alsó busz megállónál lévő játszóterünknek a felújítására is. Ez most kerül benyújtásra, bízunk a pozitív elbírálásban. Ezen kívül a hagyományozó egyesületünk is nyújtott be tavalyi évben Magyar Falu Program keretein belül egy pályázatot a Székely Tájház tetőfelújítására 7 millió forint értékben, de sajnos ez tartaléklistára került. Ezen kívül az önkormányzatunk TOP Plusz pályázat keretein belül élhető települések címen nyújtott be pályázatot, amiben a művelődési ház melletti füves területen lenne közösségi tér kialakítva, szabadtéri színpaddal, nyilvános mosdóval, kiszolgáló helységekkel, parkosítással. Sajnos ez a pályázatunk is tartalék listára került.
Ezen kívül saját forrásból valósítottunk meg felújítást az iskolának az ebédlő épületében. Ez egy régi műemlékes épületünk. Itt új villamoshálózat került kiépítésre, gipszkartonozás, festés, mázolás, burkolásra került sor. A polgármester azt mondta, a vízrendezéssel kapcsolatban pozitív tapasztalataik vannak. Többször hullott le nagy mennyiségű csapadék, azonban ezek nem okoztak problémát. Szeretnék folytatni az előző évben elkezdett parkosítást is, annak érdekében, hogy egy szép és élhető települést tudjanak kialakítani. Az utak, járdák felújítására mindenképp nagyon fontosnak tartjuk. Erre kevés pályázati lehetőség volt az elmúlt évben, nagyon előregettek az utak is, a járdák is, úgyhogy szükségszerű a felújítások. Ez nagyon fontos, úgy gondolom. A lakosság részéről van igény a játszótereknek a felújításra. Az elmúlt években nagyon sok kisgyermekes család költözött a településre, használják a játszótereket. A központban már sikerült önerőből felújítanunk a játszóteret. A másik két játszótérre is nagyon nagy szükség lenne. A településen a tavalyi évben emelkedett a lakosságszám is. A családtámogatásoknak köszönhetően sok kisgyermekes család vásárolt itt ingatlant. Így jelenleg teljes létszámmal működik az óvoda és az iskola is. 16 csapattal rendeztek amatőr tekbalversenyt Bonyhádon, a városi sportcsarnokban. Az esemény fő attrakciója a gálamérkőzés volt, melyre 4 kiváló tekballos 10 világbajnoki címmel állt asztalhoz. A háromszoros bajnok, Bányi Csaba, 9 éve játszik, az egyetemi tanulmányai során ismerkedett meg a sportággal. Az első Európán kívüli versenye egy hónapja volt, amit Tájföldön rendeztek meg. Elmondta, a tekból egy magyar fejlesztés, valamint a Nemzetközi Tekbal Szövetség székhelye Budapesten található. A szabályok között nagyon fontos, hogy 2 nyert 12 pontos szettig tart egy mérkőzés. Egy szettet egy ponttal is elég megnyerni, kivéve a döntő szettet, amit 2-vel kell. A szerválásra 2 méteres vonal mögül 2 lehetőség van. Talán ezek a legfontosabb szabályok, valamint egymástán 2-szer ugyanazzal a testrésszel nem szabad beleérni, ami a technikásságot fejleszti nagyban, úgyhogy a labdarúgók is előszeretettel alkalmazzák ezt. 4-en jöttünk, mind a 4-en világbajnoki címmel gazdagítottuk már Magyarországot, és körforgóban fogunk egymással játszani mindenki, és így játszunk majd párost. A Bonyhádi Sportcentrum vezetője Köllő Roland elmondta, hagyományt szeretnének teremteni az eseménnyel. A barátokkal szoktunk játszani lábteniszt, illetve tengót, és szövetségi kapitánya Paksról mindig át szokott jönni, és a tekbólnak szövetségi kapitánya, és mondta, hogy csináljunk már valamit. És ugye a Bonyhádi Sportcentrum mindig vevő valami újdonságra, és Robi ezt megszervezte. Ugye ilyet még nem látott a nagy érdemű itt Bonyhádon, meg gyakorlatilag mi sem, hiszen eddig csak tévén láttuk ezeket a nagyszerű játékosokat, és most elkezdtük mi is, ugye egy amatőr tornát szerveztünk. Hát biztos, hogy a kilátogató, 200 néző biztos őket jobban fogja majd díjazni, mert azért nagyon sokat kell gyakorolni, viszont nagyon jó dolog, úgyhogy mindenkinek nagyon szívből ajánlom, nagyon jó technikát fejleszt. És gyakorlatilag így alakult ki ez az egész szervezés mára. Összesen 16 párost hívtunk meg, ugye ez egy meghívásos torna volt. Gyakorlatilag az ismerőseinket, azokat, akik esetleg jóban vannak a labdával, ügyes, jó zsugások, azokat elhívtuk. És lehet, hogy ebből hagyományt is fogunk teremteni, mert a szövetségi kapitány úr mondta, hogy esetleg már egy bajnoki fordulót is lehoznának ide Bonyhádra, úgyhogy nagyon örülünk neki. Gyakorlatilag minden, ami új, amit még nem láttak itt a városban vagy a város környéken, azt mi szívesen megszervezzük, és gyakorlatilag van rá igény. Az esemény célja a sport bemutatása, megszeretetése az emberekkel. A fő attrakció a gálameccs volt, melyet bemutatták, van létjogosultsága ennek a mozgásformának. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!